Varga Ágota vagyok, Budapesten élek, és jelenleg a Glamour magazinnál dolgozom, mint stylist és divatújságíró. Hát lassan már 10 éve, vagy lehet, hogy több is, hogy modellkedem, hogy dolgozom ebben a szakmában. Mindenfele jártam szinte a világban, Milánótól elkezdve New Yorktól Tokióig. Rengeteg helyen megfordultam, és nagyon sok emberrel dolgoztam. Egyik kedvenc fotózásom az a francia Marie Claire-nek készült Kenyában, amit egy dokumentumfotós nő készített, egy gyönyörű szép képsorozat. Imádtam a bemutatókat csinálni, kedvenc tervezőimmel dolgozhattam együtt, Stella McCartney-val, Tom Forddal, és dolgozhattam a fotósok istenével, Steven Meisellel is egyszer a Versace Versus kampányát fotóztuk együtt. A jó modell, ezt így egy szóba, ha meg kellene fogalmaznom, akkor azt mondanám, hogy nagyon fontos, hogy rugalmas legyen. Rugalmas, könnyen barátkozó, rettentő fontos, hogy mindenkinek rögtön megtanulja a nevét, tudja, hogy ki kicsoda, hiszen azok az emberek azok, akiktől a karrierje függeni fog a jövőben, és fontos, hogy mindenkinek tudja a gyengéit, hogy mivel lehet őket levenni a lábáról, és simulékony emberre van szüksége ez a szakmában. Fontos a kitartás, ez a kiküldenek az ajtón, mász vissza az ablakon, és ne add fel, mert sokszor évekbe telhet, hogy elkerülj oda, ahova igazán vágysz és szeretnél, de hogyha megvan az akaraterő, a kitartás és a kemény munka, akkor sikerülni fog. Mindent bele, sok sikert!